Sziasztok! Dömény István vagyok, a Spirituális Erőtan a közösség és képzésnek az alapítója és a tanítója. És mert egy nagyon különleges előadáson vagytok itt, ez a négy isteni tulajdonságról fog szólni, mint minden hatóság, minden szeretet, minden tudás és minden valóság. A téma elég nehéz. Most mondom előre, hogy nagyon sok információt fogok mondani. Igyekszem úgy elmondani, hogy érthető legyen. Úgy döntöttem, hogy fel fogom olvasni a jegyzetemet, és minden egyes olyan résznél, mondatnál, ahol úgy érzem, hogy talán nem egyértelműen fogalmaztam, vagy kiegészítése szorul, akkor el szeretném mondani más szavakkal, de erre biztatlak téged is, tehát hogyha úgy érzed, hogy nem igazán érted azt, amit itt elhangzott, akkor nyugodtan kérdezz bele. Lehet ez egy ilyen interaktív beszélgetés, hogy ha nem érted, akkor tedd fel a kérdést, és igyekszem más szavakkal érthetőben megfogalmazni. No, hát vágjunk is. Ja, és még annyit, hogy ez az előadás föl fog kerülni a YouTube-ra. Tehát ezt, amit most elmondok, újra és újra meg fogod tudni hallgatni, és javaslom is egyébként meghallgatni, mert tényleg nagyon összetett a téma. Talán még annyit, mielőtt belekezdenék, ezt szeretnék mondani, hogy alapvetően ezt az előadást az erőtana, ennek a spirituális erőtana képzésnek a tanítványoknak szántam. Ez az előadás már egyébként egyszer elhangzott ezen a erőtana táborban nyáron, de úgy gondolom, hogy annyira sok információ van benne, hogy érdemes újra meghallgatni, és azt gondolom, hogy nem csak az erőtanásoknak van értelme meghallgatni, hanem minden olyan embernek, aki keresi az Istent valahol, legjobb önmagunkba keresni, és szeretné megtalálni, szeretné megérteni, hogy amikor azt mondjuk Isten, akkor egyáltalán mire gondolunk, hogy van ő jelen a mindennapokban, hogy van jelen a hétköznapokban. Ennek a képzésnek a végén odáig jutnak a tanítványok, hogy képesek ezt a négy isteni tulajdonságot magukba telíteni, fölvenni ezt a négy képességet, és egy isteni tudatállapotba kerülni ezáltal. Ja, most ez nem fog megtörténni ezen az előadáson, hiszen ők nagyon-nagyon sokat dolgoznak azért, hogy eljussanak idáig. Sokan közületek itt a teremben is járjátok ezt az utat, és haladtok ezen az úton, és hát olyanok is ülnek itt a teremben, akik nem járnak a képzésre. Nekik is nagyon hasznosnak tartom ezeket az információkat. No, bele is vágnék, tehát az első isteni tulajdonság, amiről fogok beszélni, ez a mindenhatóság. Ez a tűzelemnek egyébként a megnyilvánulása. A mindenhatóság nem csak azt jelenti, hogy az isteni gondviselésnek mindenhez van ereje, ezért képes teljesíteni minden kívánságodat. Ehelyett a mindenhatóság valódi jelentése a következő. Az isteni gondviselés minden hatalmat és minden erőt magába foglal. Ez az erő végtelen, mennyiségben és minőségben. Nincs egyetlen önálló energia, ami ne lenne az isteni gondviselés része. Nincs olyan képesség, egyetlen kvantuma, mely ne lenne kapcsolatban az isteni gondviselés képességével. Amikor mi, mint önálló egyéniségek, személy és akaratunkat alakítjuk, az isteni gondviselés akaratát használjuk. Amikor naprendszerünk napja süt, energiát sugároz ki, az is az isteni gondviselés természete. Amikor egy elektron köröz egy atomban, azért csinálja, mert az isteni energia mozgatja. Amikor elménkben egy gondolat formálódik, azért van, mert van egy isteni akarat, mely felhatalmazza kialakulását. Vagyis, hogyha végignézed ezt az előző felsorolást, akkor azt látod, hogy az isteni gondviselés, az isteni akarat, az tulajdonképpen mindenben benne van.
ezt a mindenben benne van, hallottad most részletesebben felsorolva. Ha egy másik szemszögből nézzük, minden, ami történik, minden cselekedet és minden erő vagy energia megnyilvánulása, az isteni akarat megnyilvánulása. Az átmeneti birodalomban, ez itt a fizikai valóság, az átmeneti birodalomban gyakran látunk és tapasztalunk olyan erők általi tetteket, melyeket talán nehéz felfogni, hogy az isteni forrásból jönne, és isteni cél lenne, nem hogy Isten engedélyével cselekedné valaki. Mert pont az istenivel ellenkező hatást ér el, és ellentétben áll az isteni fogalomalkotásunkkal. Ilyenkor Isten kérjük, hogy változtassa meg ezt, vagy azt az életkörülményt, vagy imádkozunk, hogy az isteni védjen meg minket ettől vagy attól az életkörülménytől, miközben mi arra kérjük az Istenit, hogy ellenkezzen saját magával, saját akaratával. Amikor a körülményeket legyőzték, vagy elégedettségünk szerint megváltozott, azt gondoljuk, hogy az isteni válaszolt az imánkra, mert mi mindig figyelmen kívül hagyjuk azt a tényt, hogy az eredeti körülmény maga az isteni cselekedet kegyelme volt. Az energia, mely erőt ad létezésünkhöz, hogy egyéniségenként éljünk, teljes egészében isteni. Mi mindannyian az isteni energia szikrái vagyunk, és mindannyian ugyanazt, az isteni energiát alkalmazzuk minden gondolatunkban, szavainkban és tetteinkben. A kérdés csak az, hogy az isteni energiát használjuk-e tisztelettel és alázattal az ő isteni eredete miatt. Vajon úgy beszélünk-e, gondolkodunk-e, cselekszünk-e, hogy az becsülettel, tisztelettel és méltósággal teli legyen, mert az isteni energiát használjuk gondolatainkhoz, beszédünkhöz és cselekedeteinkhez. Hát legtöbbször nem. A hermetikus tudomány megengedi nekünk a lehetőséget, hogy fegyelmezett és következetes módon tegyük ezt. Az a kulcs, hogy tisztelettel kezeljük az isteni energiát az önmegismerésre, önfelfedezésre és saját magunk tökéletesítésére. Az erő ösvénye előttünk van, és az erő az önátalakulás maga. Annyira át kell alakítani magunkat, hogy harmonizáljon az isteni énünkkel. Az erőt hagyjuk keresztül folyni egyéni énünkön, mint egy isteni energiát, ahelyett, hogy manipulálnánk, vagy átalakítanánk azt személyes energiává, hogy kizárólag énközpontú egyén vágyainak és kívánságainak feleljen meg. Ez az elengedés felszabadítja a lehető legteljesebb isteni energiát, mivel megengedjük, hogy akadálytalanul végigfolyjon az anyagi megnyilvánulásban. Az örök, nem egymás utáni életek szemszögéből az egyetlen erő a végtelen akarat lesz, melyet maga az isteni gondviselés kezel azért, hogy létezzen. Minden más egyéb típusú akarat az isteni akarat kifejeződése lesz, hogy létezzen. Van-e kérdés ehhez? Némileg igen, annyiban, hogy így most, ahogy ezt felolvastad, felmerült bennem az, hogy mindaz, amit tanulunk, az az eredeti isteni akarat szerinti-e, vagy tehát egy picit az jött le nekem belőle, hogy mi bármit teszünk, mint emberi lények a saját gondolatvilágunk és akaratunk által, az egy picit már megerőszakolása az isteni akaratnak. Ugye ezen az erőktanak képzésen egy nagyon nagyfokú tisztulási folyamaton mentek végig. Pont azért mentek végig ezen a tisztulási folyamaton, hogy ez az isteni akarat
ez átfolyhasson tisztán rajtatok. Mindaddig, amíg a szellemi, asztrális vagy fizikai szinten nincs meg az egyensúly, addig a benned lévő egyensúlytalanság ezt az isteni akaratot megváltoztatja. Tehát pusztán azzal, hogy törekszem arra, hogy ez az egyensúly meglegyen bennem, azzal, mint egy lehetővé teszem ezt az akadálytalan isteni akarat állomást. Igen, és ha megfigyeled, hogy haladsz előre a képzésen, egyre nagyobb az akaraterőd. Egyre nagyobb az isteni akaraterőd. Mert egyre tisztább vagy, egyre inkább meg tud nyilvánulni benned az isteni tulajdonság. Igen, volt itt egy mondat, amit leírtam, ami számomra a legfontosabb, hogy használod-e tisztelettel, alázattal gondolataidhoz, cselekedeteidhez ezt az isteni energiát. Tehát, hogy minden, amit gondolok, amit teszek, amit cselekszek, az azzal a tudatossággal kell tennem, hogy Isten energiáját használom. Igen. Jó, menjünk tovább. Van itt egy gyakorlat, ami ezt az isteni akaratot, ezt az isteni tudatosságot tudja segíteni, úgyhogy most ezt megcsináljuk. Arra kérlek, hogy kezed lábad ne rakd keresztbe, üljél kényelmesen, talpaid legyenek a földön, próbálj egyenes háttal ülni, és csukd be kérlek a szemed. És légy tudatos fizikai testedre. Lábfejedre. Légy tudatos mindkét vádlidra. Mindkét combodra. Légy tudatos csípődre. Hasadra. Mellkasodra, hátadra, mindkét karodra, nyakadra, fejedre, légy tudatos egész testedre. És most légy tudatos légzésedre. Figyeld légzésedet. Most gondoljunk arra, hogy az a levegő, amit ki és belélegzünk, tele van Isten hatalmával és jelenlétével. Amit belélegzel, tele van Isten hatalmával és jelenlétével. Gondoljunk úgy a levegőre, mint Istennel telt végtelen óceánra. Miközben tüdőnken teleszívjuk levegővel, Istent lélegezzük magunkba. Figyeljük meg, mit érzünk arra gondolva, hogy minden lélegzetvétellel Istent szívjuk magunkba. Érezzük, ahogy minden lélegzetvétellel
egyre nő bennünk Isten jelenléte. Minden lélegzettel egyre jobban nő bennünk Isten jelenléte. Lassan itt az ideje a visszatérésnek. Légy tudatos fizikai testedre. Érezd feneked alatt a széket, talpad alatt a talajt. Mozgass meg ujjaidat, vegyél egy mély levegőt, és mikor jól esik, térjél vissza, és nyisd ki a szemed. Következő isteni tulajdonság, amiről beszélünk, az a minden szeretet. Ez a vízelemnek a megnyilvánulása és a minősége. A minden szeretet nem csak azt jelenti, hogy Isten a jó fiú, aki minden negatív dolgaink ellenére szeret minket. Isten nem csak egy olyas valaki, akit hívunk, ha baj van. Istennek van egy nagyon mély jelentése, annak végtelen következményeivel. Az isteni gondviselés mindenről gondoskodik. Ezt elmondom még egyszer. Az isteni gondviselés mindenről gondoskodik. Magába foglal minden örök teremtést. Ő minden létező dolgot fenntart. Most gondoljunk csak a szeretetre. Mert egy bizonyos fokú elválást tapasztalunk meg köztünk és az isteni gondviselés között. Ezért a szeretet olyannak tűnik, mint egyfajta ajándék. Igazság szerint magával az isteni gondviseléssel vagyunk körülvéve. Ez egy valódi vonatkozása annak, hogy az isteni gondviselés hogyan tartja fenn magát a legtermészetesebb módon. Őt magát lélegezzük be, mint az előző gyakorlatban is tettük. Valójában a szeretet nem csak egy ajándék, melyet nekünk ad, hanem inkább az isteni természet személytelen valósága. Minden szükségletünk és minden iránti szükségletünk örök és tökéletesen találkozik velünk, mert lényeges része az isteni gondviselés létezésének. Általunk és rajtunk keresztül létezik az isteni gondviselés. Személyes emberi szinten ez azt jelenti, hogy minden dolog, mely az életünkben történik, az isteni szeretet megnyilvánulása. Minden dolog, mely az életünkben történik, az isteni szeretet megnyilvánulása. Hívhatjuk karmának is, mert semmi más, csak amit az isteni gondviselés letett elénk a lehető legjobb, legtökéletesebb módon. Leckék, melyeket meg kell tanulnunk azért, hogy fejlődjünk. Az isteni gondviselés gondoskodik rólunk. Pontosan azt nyújtja nekünk, amire szükségünk van. Pontosan akkor, amikor szükségünk van rá.
soha nem rak elénk olyat, amire nincs szükségünk. Ezt elolvasom még egyszer. Az isteni gondviselés gondoskodik rólunk. Pontosan azt nyújtja nekünk, amire szükségünk van. Pontosan akkor, amikor szükségünk van rá. Soha nem rak elénk olyat, amire nincs szükségünk. Még a legértéktelenebb, kellemetlenebb élethelyzetre is szükségünk van az isteni szemszögből nézve. Ráadásul ezeket a kellemetlen élethelyzeteket az egyetemes törvényesség szerint ajándékozza oda. Ez azt jelenti, hogy a forma, melyben nekünk oda ajándékozza őket, az egyetlen odaadható forma számunkra, mely lehetséges abban a pillanatban. Ez azt jelenti, hogy a forma, melyben nekünk oda ajándékozza őket, az egyetlen odaadható forma számunkra, mely lehetséges abban a pillanatban. Ennek jelentősége ámulatba ejti az elmét, ha valaki elég mélyen szemléli ezt. Van ehhez kérdés? Elég mélyen kell szemlélni. Akarna Isten szeretet. És megint van itt egy meditáció erről a minden szeretetről. Szeretném, hogyha megcsinálnánk, úgyhogy megint arra kérlek, hogy kezed lábad ne rakd keresztbe. Úgy bekérlek a szemet, alkai legyenek a földön, egyenes hátra vigyél. Egy kicsit figyeld a légzésedet. Szeretném, hogyha elképzelnéd magad, ahogy a tavaszi füvön ülsz. A levegő tiszta és frissítő. A napsugarai lágyan simogatnak melegségükkel. Mindenfelé, bármerre nézel, a tavasz szépségét látod. Most képzeld el, hogy minden dolog, mely körbevesz téged, tudatos és figyelemmel teli. Képzeld el, hogy a levegő, melyet belélegzel, tudatos, és azt érezteti veled, hogy szeret téged. Azt érezteti veled, hogy szándékosan fenntart téged. Képzeld el, hogy a napsugarai figyelemmel teltek. Tudatosak, és szándékosan kifejezik szeretetüket feléd, azáltal, hogy fenntartják tested és lelked gyengéd gondoskodásukkal. Képzeld el, hogy a víz, melyet iszol, az étel, melyet elfogyasztasz, és a föld a lábaid alatt mind ott vannak, hogy kifejezzék szeretetüket azáltal, hogy kiszolgálják szükségleteidet.
Most képzeld el, hogy minden ember, akit ismersz, kifejezik az isteni szeretetet, mely fenntart téged. Most képzeld el, hogy minden életkörülmény az életedben szintén az isteni szeretet kifejeződése, mely örökké fenntart téged. És most légy tudatos fizikai testedre, mozgass meg ujjaidat, vegyél egy mély levegőt, és mikor jól esik, térjél vissza, és így a szemed. Hogy tetszett? Menjünk tovább akkor. Miért van az, hogy néhány helyzetben úgy érzed, hogy valami nem az isteni szeretet megnyilvánulása? Csak akkor érzed, hogy bármely életkörülmény az isteni gondviselés szeretetének megnyilvánulása, ha felismered azt, és harmonizálsz vele, együtt rezegsz vele. Ez akkor van, ha tudatos vagy saját szerepedre, mint az isteni szeretet megnyilvánulására, és harmonizálod saját gondolataidat, szavaidat és tetteidet az isteni szeretettel. Ha ez nem így van, az azért van, mert vakká válsz az örök felé, nem látod örök létezésed. És az isteni szeretet megnyilvánulását magad körül. Pedig az isteni szeretet mindenhol körbevesz minket. Mindenhol körülöttünk van. De mint az átmeneti birodalom, azaz itt a fizikai világ teremtményeinek, az emberi szabad akaratot kezelve a mi előjogunk választani, hogy az isteni szeretettel tudatosan harmonizálunk-e, vagy sem, és ezáltal támogatjuk-e az isteni szeretet kifejeződését, vagy akadályozzuk azt. Ha azt válasszuk, hogy nem harmonizálunk vele, nem látjuk azt a tényt, hogy a nehéz körülmények valójában az isteni szeretet kifejeződése, és különlegesen arra lett tervezve, hogy fejlődjön a személyes evolúciónk, haladjon személyes fejlődésünk. Az isteni szeretet akadályozásának választása növeli a nehézségeket, harcot, küzdelmet és szenvedést élünk meg. Hogyan tüntethetjük el tudatosan a harcot, szenvedést életünkből? Ha nem ismerjük fel, hogy minden körülmény az isteni szeretet kifejeződése, de elkezdünk tudatosan részt venni az isteni szeretetben, gondolatainkban, szavainkban és tetteinkben, akkor a harc, küzdelem és szenvedés eltűnik. Ezután képesek leszünk lelkesen szembenézni bármilyen kihívással, mely szembe jön velünk, mert felismerjük annak az értékét, hogy nem állunk ellen az isteni szeretetnek, hanem szándékosan tanulunk belőle. Ezzel a módszerrel hagyjuk,
hogy az isteni gondviselés szeressen minket, és rajtunk keresztül fejezze ki szeretetét. Van ehhez kérdés? Ezt elolvassak meg még egyszer, hogy el kell tüntetni a harcot, a szenvedést az életünkből úgy, hogy... Tudatosan törekszünk az elfogadásra és elismerésére annak, hogy az isteni szeretet és gondviselés. Igen. Ha nem ismerjük fel, hogy minden körülmény az isteni szeretet kifejeződése, de elkezdünk tudatosan részt venni az isteni szeretetben, gondolataink, szavaink és tetteink által, akkor a harc, küzdelem és szenvedés eltűnik. Ugye az előző részben is arról volt szó, hogy az isteni gondviselés rajtunk keresztül nyilvánul meg. A mi gondolataink, szavaink, tetteink által nyilvánul meg. Vagyis ahogy fordulsz a világ felé, ahogy fordulsz a többi ember felé, gondolataidba, szavaidba, tetteidbe, hogyha ez a szeretet vezérli, ha erre tudatos tudsz lenni a pillanatban, a jelenben, hogy amit mondasz, gondolsz és teszel, az a szeretet, az isteni szeretet, az isteni gondoskodó szeretet irányítja és vezesse, akkor valóban eltűnik a harc az életedből. Mert részévé válsz az isteni gondviselés folyamatának. Te magad leszel az isteni gondviselés. Na, menjünk tovább, hogy még teljesebb legyen ez a kép. Levegő elem, univerzális minősége a minden tudás. A minden tudás nem csak azt jelenti, hogy az isteni gondviselés minden tud. Inkább azt jelenti, hogy az isteni tudatosság végtelen. Az isteni tudatosság végtelen. Minden tudatosság beletartozik az isteni tudatosságba. Nincs egyetlen olyan típusú tudatosság, sem minőségi, sem mennyiségi, mely ne az isteni tudatosság nézőpontja lenne. Minden tudatosság az isteni tudatosság nézőpontja. Az Isten közvetlenül és azonnal, vagyis minden pillanatban végtelen számú tudatosságot tapasztal, mely az átmeneti és örök végtelenséget alkotja. Elmondom még egyszer. Az Isten közvetlenül és azonnal végtelen számú tudatosságot tapasztal. Mert hogy végtelenek a birodalmak, végtelenek a benne lévő tudatosságok, amit Isten folyamatosan megtapasztal, mely az átmeneti és örök végtelenséget alkotja. A birodalmakat tudatosságok alkotják, mely végtelen számúak. Ezekre Isten folyamatosan tudatos. Jelen van mindenki tudatosságában, megtapasztalja mindenki tudatosságát minden pillanatban. Ez az ő végtelen tudatossága. Maga az isteni tudatosság az, mely rajtunk keresztül és minden létező dolgon keresztül figyel. Vagyis a te figyelmed, Isten figyelme. Ráadásul az isteni tudatosság örök. Ami azt jelenti, hogy az isteni tudatosság folyamatosan egy időben, és nem egymás után, tudatos arra a végtelen számú figyelemre, mely végtelen számban halad keresztül rajta.
vagyis időben és térben figyel mindenkin keresztül egy pillanatban. Vagyis nem egymás utáni pillanatokban, hanem egy adott pillanatban tudatos az összes teremtett lény tudatosságára, időben korlátlanul. Vagyis nem egymás utáni pillanatokban, hanem egy adott pillanatban tapasztalja meg a teremtés kezdetét és a végét is. Van egy hermetikus mondás, ami azt mondja, a figyelem és a tudatosság minden. Az isteni tudatosság természetéből adódóan egy egyetemesen fenntartó folyamatosságot képvisel. Folyamatos a teremtés, és Isten folyamatosan fenntartja a teremtéseket. Az isteni tudatosság természetéből adódóan az egymás utáni birodalmakban isteni rendben nyilvánul meg, vagyis minden a helyén van. Egy kicsit magyarázom, az egymás utáni birodalmakban. Mindjárt fogok róla beszélni, de ugye inkarnációs ciklusokon keresztül tapasztalunk meg mi. Ugye mi úgy tapasztaljuk meg, mint hogyha időben egymás után lennének ezek az események. Itt a földi világban ezt nagyon jól lehet érteni, mert itt van idő, tehát egymás után tapasztaljuk meg a dolgokat. Ő ezt egyszerre tapasztalja meg. Ő a sablon, melyhez minden anyagnak állandóan hozzá kell tapadnia. Vagyis Isten folyamatosan mutatja azokat az utakat, amit mi bejárunk, azokat a törvényszerűségeket, ami szerint mi élünk, azok az ő elkészített váz keretrendszere szerint működnek. Nem működhet máshogy semmi, mint ahogy ő azt eredendően kitalálta és üzemelteti. Mindennek ebbe a sablonba kell belefolynia, és ez szerint kell működnie. Az isteni tudatosság mátrészként szolgál, mely minden erőnek és hatalomnak formát ad. Ő a nagy igazgatója és a nagy teremtője minden egyes pillanatnak. A végtelen isteni tudatosságot körülvéve végtelen számú egyéni tudatosság az, mely benépesíti az átmeneti birodalmat, azaz a fizikai világot. Hát igen, ezt ugye tanuljuk, hogy a fizikai világ is végtelen, de amit mi meg tudunk tapasztalni belőle, az véges. Addig, amíg a fizikai testedre vagy tudatos. De amikor az isteni mi volthoz egyre közelebb vagy, hogy egyre jobban tágul a tudat, és ugye azt kellene elérni, hogy a végtelenig táguljon a tudatod. De az már nem a fizika. De mindhárom síkon meg tudod tenni ezt. Fizikai síkon, asztrál síkon és mentál síkon is. Hogy lehet minden tudásként is azonosítani, de mind a négy isteni tulajdonság végtelen. Tehát a minden szeretetet, a minden tudást, a mindenhatóságot és a mindenütt valóságot is végtelenségben kell tudni megtapasztalni. Ha én végtelenségben tudom megtapasztalni és le tudom tölteni ezt a tulajdonságot, akkor lehet, hogy japánul tudok úgy, hogy eddig sosem tudtam. Igen. És ez meg is marad akkor. De. Mi mindig az anyagba gondolkodtok. Ha meg tudjuk őrizni a tudatosságot. Tehát ebben az állapotban a végtelenséget tapasztalod meg, vagyis jelen vagy mindenütt az univerzumban, jelen vagy mindenütt és mindenkiben, és az ő folyamatos megtapasztalásait éled meg. Mindenki megtapasztalását éled meg egyszerre.
Itt nem emeled ki a japán tudást, vagy bármilyen más tudást, nem emelsz ki, mert itt minden egyforma, minden egy. Eszedbe se jut kiemelni belőle valamit, mert hogy egyformán szeretsz mindent. Miért tennéd a figyelmed egy dologra, mikor azt mindenen tudod tartani? De akkor itt a fizikai síkon ezt mire használom? Mert gyakorlatilag ez magasztosabb célokat szolgál, nem? Menjünk tovább egy picit, jó? Térjünk vissza erre a kérdésre. Minden tapasztalat elkülönült, önálló és össze van kötve az isteni tudatossággal, az isteni tudatosság erejénél fogva. A tudatosság a fő kapocs, mely összeköti a teljes teremtést. A tudatosság az, melyben hasonlóak vagyunk egymáshoz, a többi emberi létezővel és állatokkal, növényekkel, kövekkel, felhőkkel és minden más dologgal, mely betölti az átmeneti birodalmat. Ez köt össze bennünket Istennel a természetben. Annak az erejénél fogva, hogy össze vagyunk kötve minden dologgal, képesek vagyunk kommunikálni mindennel a tiszta tudatosság szintjén. Amikor kizárólag saját tiszta figyelmünkben koncentrálunk, közvetlenül érzékelhetjük bármely dolog alapvető jelentését. Egy dolog alapvető jelentése egy időben jön létre az egyéniesített tudatosságával. Ez a végtelen isteni tudatosság különleges, egyedi megnyilvánulása. Mit jelent az, hogy alapvető jelentés? Az alapvető jelentés azt jelenti, hogy annak a dolognak, aminek az alapvető jelentésére kíváncsiak vagyunk, mi a célja, feladata, értelme a létezésben. Minél egyszerűbb egy dolog, mondjuk egy darab kő vagy egy szék, annál könnyebb az ő alapvető jelentését megérteni. Egy széknek mi az alapvető jelentése? Hogy ráüljenek, ugye? Tehát egy szék, amely ülésre szolgál, ez az ő alapvető jelentése. Amikor ő formát kap, akkor alapvető jelentést is kap. Amikor alapvető jelentést kap, formát is kap. Amikor létrejön valami, akkor kell lenni a létének, céljának, feladatának. Ennélkül nem jön létre a forma. Ez így van veled is. De te egy összetett lény vagy. Neked az alapvető jelentésedet nem lehet egy mondatba megfogalmazni, mert a te létednek, életednek és minőségednek több oka, célja, feladata van. Könnyen lehet, hogy egy adott élethelyzetben ez az okod és célod és feladatod, egy másik élethelyzetben meg emez. Egy adott életkorban ez, aztán később meg ez. De az ez alatt nem egy dolgot értek, hanem inkább úgy mondanám, hogy ezek. Igen, ahogy folyamatosan fejlődsz, változnak a céljaid, feladataid, alapvető jelentésed is megfogalmazhatom, hogy az életed értelme abban az időszakban mindig más. Meg lehet fogalmazni globálisan, hogy az életed értelme a fejlődés, felemelkedés, de ez túl általános. Akkor, amikor épp benne vagy egy élethelyzetben, akkor is van egy célja és feladat annak, hogy miért vagy ott? Miért vagy egy családban? Miért vagy egy munkahelyen? Miért vagy a gyerekeiddel? Miért vagy a szüleiddel? Miért vagy egy bizonyos emberrel? Miért beszélgetsz éppen valakivel? Mi annak az értelme és célja, alapvető jelentése? A te formád miatt, a te test, lélek, szellem, hármasságod miatt, mivel egy igen összetett lény vagy, nagyon-nagyon sok feladatot, célt, alapvető jelentést kaptál. És ez így van jól, ezért vagyunk ennyire színesek. A tudatosság
és alapvető jelentés minden dologban benne tartózkodik, mely formát kapott. Ez okozza a fizikai, asztrál és szellemi anyag összeolvadását, egyesülését abban az egyedi formában. Vagyis a tudatosságot tart téged egybe. Tudatosságod nélkül nem létezne ez a testlélek szellem álmosságod. Az isteni tudatosság szikrájának jelenléte nélkül a forma nem egyesülne, és nem létezne az a dolog. Van-e kérdés ehhez? Tudom, hogy nehéz. Még megérteni is, nem úgy kérdezni. Amikor ezt persze meg kell emészteni, egy kicsit végig kell gondolni, tehát én azt hiszem, hogy ez letölti az ember és hallgatja így ilyen szakaszonként is. Igen. Egy ilyen két rámeditál ezekre a dolgokra, mert ugye ez egy tűzér. És a tudatosság, hogy egy kómás beteg például nem tudatos, és mégsem esik szét. A kómás beteg is tudatos, de a tudata jelentős része nincs jelen a fizikai testében. Pont úgy, amikor alszunk. Ugye mondhatom, hogy álmodban nem vagy tudatos, mert ugye amiket megélsz álmodban, az nem emlékszel rá, nem tudatosan cselekszel. De hogyha valaki oldalba lök álmodba, azt a fizikai testet, azért fölébredsz. Hát jó, de azért, tehát hogy azért nem veszíti el a tudatosságát a test, csak jelentős része nincs jelen a fizikai jelenben. Igazán Bibolak, így a tudatosság eddig is tudtuk, hogy rendkívül fontos, de hát így most még inkább jelentőséget nyert, tehát szinte majdnem, hogy a legfontosabb, ami figyelni kell ebben az életben. Hát igen, igazad van, nagyon fontos. Én azt mondanám, hogy mind a négy isteni tulajdonságra érdemes odafigyelni. És, de tulajdonképp az is egy tudatosság, hogy a többire odafigyelek. Igen. És mondjuk egy elmebeteg, aki nem tudatos, az sem esik szét, vagy a szétesik. Hát az elmebetegség elég gyakran megszállás miatt van. Tehát valamilyen olyan erő van jelen az ő minőségében, ami nem hagyja őt igazán jelen lenni az életében. De azért ilyenkor merül fel az emberbe az, hogy ha minden Isten akarata szerint van, akkor ez miért van? Akkor erre van szüksége, hogy megszállják? Nagyon érdekes, most volt egy ilyen esetem, egy hölgy került egy olyan helyre, ahova kerülnek ilyenkor az emberek, és tudtam rajta segíteni, tulajdonképpen azonnal megváltozott a viselkedése. És nagyon érdekes, azt mesélte a férje, hogy amíg megszállás alatt volt, addig hitt a fizikai világon túli dolgokban. Olyanokat kezdett el mondani, ami túlmutat az anyagon. A férje egyébként spirituális beállítottságú, tehát ő valahol örült ennek, viszont a viselkedése az elég szélsőséges volt. Azért fordult segítséghez, tehát azért került be erre a helyre is. És amikor kivettem belőle ezt a lényt, akkor visszazuhant az anyagba. Tehát onnantól kezdve azt sem hitte el, hogy ez megtörtént vele. Tehát mindaz, amit eddig mondott, vagy eddig történt vele, azt teljesen tagadta, hogy ő nem, hát ő teljesen normális, minden rendben van, ez csak valami illúzió volt. Tehát teljesen eltolta magától azt, hogy az anyagon kívül létezhet bármi. Ez a lény irányít, akkor a lény irányít. Abszolút irányítása alatt volt, igen, de ő megélte mindazt, amit a lény rajta keresztül éltetett meg, vagy tapasztalt meg. Tehát ő emlékezett mindenre, csak éppen nem fogadta el, nem ismerte el, nem akart szembesülni ezzel, és teljesen eltolta magától, hogy létezik bármi az anyagon kívül. Köszönöm szépen!
Azért ez egy olyan nehéz kérdés, hogy mennyire van jogunk beleszólni a másiknak az életébe, hogy mi az, amit megtehetünk, még ha kéri is, vagy mi az, amit nem. Én mindig azt mondom, hogy az Isten gondviselés engedélyével célszerű cselekedni. Itt konkrétan a hölgy kérte azt, hogy segítsek rajta. Csak miután segítettem rajta, utána gondolta úgy, hogy hát ez lehet, hogy nem is a valóság volt. De hát ugye elég komolyan begyógyszerezték, meg elég sok mindent kapott ő ez alatt, időszak alatt. Tehát ez több hét volt, amíg mi lejutottak hozzám, úgyhogy ez az ő valósága volt. Tehát ezt megérte. És kiszedetted ezt a lényt, és akkor ugyanúgy visszaváltozott, mint ez a te volt? Tehát egy normális tetkányi, nem? Tehát lényegében azonnal igen. Tehát a lény átvette a testnek az irányítását. Igen. Hát nem csak a testnek, tehát tulajdonképpen uralta ő, mint testélek szellemállomásában. Na, akkor... Igen. Következő a Földen ennek a megnyilvánulása, amit én úgy hívok, hogy minden valóság. Ezt lehet, hogy úgy ismered korábban, hogy örökké valóság. Én a minden valóságot sokkal jobban szeretem, mert Isten nem csak minden időben, hanem minden helyen is jelen van. Ugye az örökké valóság csak az időben való valóságot jelenteni. Ez a minden valóság szó nekem sokkal jobban tetszik, mert minden helyszínen és minden időben való jelen valóságot jelent. Az örökké valóság többet jelent annál, hogy örökké vagyunk. Azt is jelenti, hogy ott vagyunk mindenhol, mindenkor, mindenben és minden okban. Ez nem csak egy időben korlátozott, átmeneti szemszöge Istennek, hanem ez fizikai, asztrál, szellemi és akasai örök jelenlét. Másik jellemzője Istennek, hogy minden dologban benne van. A mindenütt jelen valóságba beleértjük a végtelen időtartamot, az örökké valóságot is. Ésszel az örökké valóságot nehéz felfogni. Leggyakrabban arra gondolhatunk, hogy tényleg nagyon-nagyon hosszú idő, vagy arra, hogy egy végtelen számú pillanat, melyek ki vannak feszítve egy sor mentén, mely a végtelenbe nyúlik. De ez a felfogás csak az emberi agyban létezik, ami csak az átmeneti birodalom szemszögét ismeri. Az egyetlen hivatkozási pontunk az, hogy időben és térben élünk, ezért gondolkodunk így. Sajnos ez a megszokott gondolkozás olyan külső dolgokon alapszik, mely megakadályozza, hogy felfogjuk az örökké valóságot. Az Isten mindenben, egy időben van jelen. Most, ebben a pillanatban is, minden egyes létező dologban benne rejlik. Sőt, jelen van minden időben végtelenül, a végtelen számú mostokban, ami történik és történni fog. Ezt olvasom még egyszer. Az Isten mindenben egy időben van jelen. Most, ebben a pillanatban is, minden egyes létező dologban benne rejlik, sőt, jelen van minden időben végtelenül, a végtelen számú mostokban, ami történik és történni fog. Az Isten egységesen fenntartja tudatosságát időn és téren túl. Az isteni tudatosság az egésznek minden egyes részét megtapasztalja minden pillanatban egyszerre.
Ezért az Isten megtapasztalása nem egymás után következik be, hanem egy időben, egyszerre, állandóan. Az Isten örökké megtapasztalja egyszerre az első pillanatot, az utolsó pillanatot, és minden köztes pillanatot most is. Az örök birodalom nem különül el az átmeneti birodalomtól. Az örök birodalom be van épülve az átmeneti birodalomba. Az örök birodalom benne van mindenben és mindenkiben örökké. Viszont minden egyes forma csak véges ideig létezik, mielőtt beolvadna a mindenben benne rejlő erőbe, mely őt összetartja. Még egyszer? Az utolsó mondatot. Az örök birodalom benne van mindenben és mindenkiben örökké. Viszont minden egyes forma csak véges ideig létezik. Mielőtt beolvadna a mindenben benne rejlő erőbe, mely őt összetartja. Tehát a forma, amit birtokol bárki, az abba az erőbe oldódik fel, amely mozgatja és összetartja őt. A sorozatos átalakulás a mindenben benne rejlő erőbe úgy néz ki, hogy amikor egy forma beolvad az őt összetartó erőbe, egy új forma jön létre, melyet ugyanaz az erő tart össze. Ha így vesszük, a folyamatosan átalakuló forma létezése is örök. Tehát ez azt jelenti, hogy ha egy szék elveszi a funkcióját és beleolvad, akkor létrejön egy másik szék, ezáltal a folyamat... Az, ami fenntartja a széket itt a fizikai világban, igen, az fönn fog tartani egy másik széket. Így van, értem. Tehát a személyi formák átmenetiek, de a mindent összetartó formával való átalakulás örök. Végtelen térben és időben az isteni tudatosság magára vállalja azt, hogy végtelen számú, egyedi formában benne legyen. Még pontosabban az isteni tudatosság egy örökké tartó, átmeneti időtartamot tapasztal meg, a folyamatos, egymás után létező átmeneti formák által. Tehát ő folyamatosan tapasztalja meg a formák folyamatos átalakulását. És ezt fönn is tartja, működteti. De az is egy pillanat, illetve végtelen. Tehát ő egy adott pillanatban tartja meg a folyamatos... Igen. Amikor kizárólag a hétköznapi világra koncentrálunk, nem ismerjük fel örök létezésünket. Az életet rövidnek tapasztaljuk meg, mintha problémákkal teli pillanatok egybefűzése lenne. Látszólag minden pillanatnak van kezdete, közepe és vége is. De ha mi tiszta tudatosságunkra koncentrálunk, arra a részünkre, mely végtelen és örök, elkezdjük felismerni, hogy minden egyes dolognak kell lenni egy okának, céljának és rendjének. Az isteni rend csak akkor ismerhető fel, ha kilépünk az idő rabszolgaságából, és a létezést örök szemszögből nézzük. Mivel az Isten időben is végtelen, és mindenben benne van mindig, létezik egy örök egyensúly, mely minden létező erő tökéletes egyensúlyban, melyben minden létező erő tökéletes egyensúlyban van.
Ez a tökéletes egyensúly csak az örök birodalom szemszögéből létezik. Az átmeneti birodalomban, az egymás utáni születések világában minden pillanat tökéletlen, és nem nyilvánul meg a tökéletes egyensúly. Az egyensúly helyett az átmeneti birodalom folyamatos változásként létezik, melyben az egyensúly megnyerhető, aztán elveszthető, majd újra megnyerhető, és újra elveszthető, a végtelenségig folytatva. A misztérium, mely összekapcsolja az átmeneti tökéletlenséget az örök tökéletességgel, végtelen számú pillanatból áll, mely a végtelen időtérben nyilvánul meg végtelen számban, hogy formát kapjon a végtelenség tökéletességében. Ezt elolvasom újra. A misztérium, mely összekapcsolja az átmeneti tökéletlenséget az örök tökéletességgel. Mi az, hogy misztérium? Tudás, erő, mozgatórugó. Tehát a misztérium, mely összekapcsolja az átmeneti tökéletlenséget az örök tökéletességgel, végtelen számú pillanatból áll, mely a végtelen időtérben nyilvánul meg, végtelen számban, hogy formát kapjon a végtelenség tökéletességében. Tehát ezek a végtelen számú pillanatok is a végtelen, tehát az örök birodalom tökéletességében belül vannak. Mert hogy máshol nem létezhet az átmeneti birodalom, az örök birodalomban van. Az örök birodalom benne van az átmeneti birodalomban. Megnyilvánul itt az örök birodalom, de csak tökéletlenségbe tud megnyilvánulni az adott pillanatokban. Át lehet élni átmeneti tökéletességet az adott pillanatokban, vagy el lehet veszíteni, és újra át lehet élni. Az isteni tökéletesség mindenben benne van, mely átmeneti tökéletlenséget okoz, ezzel folyamatos fejlődés biztosítva a tökéletesség felé. Tehát pont a tökéletesség okoz tökéletlenséget. Hogy fejlődj általa. Hogy elérd a tökéletességet. Tehát ezt úgy kell értelmezni, hogy az a tökéletesség, ami csak az az egy módja van annak, hogy én fejlődjek. Ugye azt mondtad, hogy egyetlen dolog van, tehát nem sokféle dolgot élhetek én meg, hogyha egy adott problémában fejlődnöm kell, hanem mindig egy olyan helyzet van, ami a legjobb. Az adott pillanatban mindig azt teszi eléd, amire akkor a legnagyobb szükséged van, hogy fejlődj. Ezáltal tökéletes. Tehát így érted a tökéletességet? Hogy az a fejlődés, amit abban az adott pillanatban megélsz, az a te tökéletlenségedből a tökéletesség felé mozgat téged. Igen, na, így értem. Van egy extrém módon fogalmazva, egy Isten egy önmagával játszik egy szimultán játékot, amiben mi vagyunk a, mondjuk most éppen sakkfigurát, és a figurának a fejlődését végig gondolja, és lejátsza 100 millió féleképpen. Megfogalmazhatod így is, igen. Azzal, hogy elindulunk saját ösvényünkben a tökéletessé válás és az egyensúly felé, folyamatosan részt veszünk az isteni evolúciós erőben, mely az univerzumot mozgatja az örök tökéletesség felé. Amikor ezt tesszük, észrevesszük, hogy az isteni tökéletesség támogat minket utunkon, és a mindenben benne levő Isten fénye tisztán keresztül ragyog rajtunk. És mivel minden végtelen vég ez is,
így soha el nem lehet érni, illetve ez egy örök körforgás maga ez, mert hogy a tökéletesség állandóan inspirálja, vagy elindítja. De hogy nem lehet elérni a tökéletességet, csak nem. Tehát az, aki eléri a tökéletességet, az nem része az átmeneti birodalomnak. Ugye pont erről akkor beszél. Akkor ez csak az átmeneti tehát így jutsz ki, ugye így jutsz ki az átmeneti birodalomból, hogy eléred a tökéletességet. Mert aki tökéletlen, annak fejlődnie kell, és el kell érni a tökéletességet, melynek a helye az átmeneti birodalom. De akkor éred el a tökéletességet, ha testélek szellem szinten egyensúlyban vagy. Így van. Mindaddig, amíg van benned tökéletlenség, addig fejlődnöd kell, és törekedned kell az egyensúly elérésére. Ezért vagy itt. Ugye itt az erőtan a képzésen ezt tudatosan tesszük. Lehet tudatosság nélkül is tenni, ugye az élet folyamatosan tanít, folyamatosan nevel, csak hát minél több a tudatosságod a jelenben, annál intenzívebben tudsz tökéletesedni. Azért tudjátok olyan gyorsan járni ezt az utat, azért tudtok olyan gyorsan fejlődni, mert tudatosak vagytok a pillanatra, a jelenre, a gondolatodra, az érzésedre, a tetteidre, ott vagy a mindennapokban tényleg. De a legtöbb ember úgy él végig az életét, hogy nincs is jelen benne, tehát hogy tudna úgy fejlődni, ha meg se hallja a leckét, nem ott tanuljon belőle. Szeretnék beszélni még egy útról, amíg a kérdéseket megfogalmazzák a magatokban, ha van ilyen. Ez a spirituális önfejlesztés tanaképzés. Ez egy teljesen új képzés, ez december 10-én fog először elindulni. És ez a képzésnek a fő mondandója az, hogy tisztítsd meg magad. Tedd rendbe a fizikai tested, az asztrál tested és a mentál tested, légy tudatos szellemi mi voltodra. A két képzés egyébként javasolt együtt járni, párhuzamosan járni, nagyon jól kiegészíti egymást a két képzés. Ugye az erőtan a képzésen is tisztítjuk tested, lelked, szellemet, ott nagyon sok koncentrációs gyakorlat van, ugye a tudatossággal teszed ezt. Ezen a képzésen megélések útján folyik a tisztulás. Ugye, hogy ha látod az alcímet, ez azt mondja, hogy az öntisztulás útja a naprendszer erői által, amit szó szerint kell érteni. Tehát tényleg a naprendszer erőit fogjuk használni arra, hogy megtisztítsuk magunkat. A képzésnek az első fokozatán meg fogok neked tanítani, meg fogok mutatni egy átjárót, amit nem fogunk tanulni használni, és ezen az átjáron keresztül minden fokozaton majd, hogy megyünk előre, te egyébként látod azokat a bolygókat, amiket be fogunk járni, te kaptál egy szórólapot, azon rajta van, és ezeket a bolygókat járva fogunk ugyanígy először a fizikaiségkon megtisztulni, utána megyünk tovább a személyiségre, ez több bolygón át, utána átmegyünk az egyéniségre, utána mondjuk a személyiség és az egyéniség között egyfajta egyensúlyi állapotot fogunk elérni, hogy a szellemi mi voltunk és a fizikai, az asztrális megélésünk ebben a világban ne boruljon fel, hanem egy egyenlőség legyen, egy egyensúly legyen köztem. És aztán megyünk fölfelé egészen odáig, hogy ezzel az örök szellemtestünkkel való azonosulás, megtapasztalást éljük meg. Ugye van nekünk egy átmeneti szellemtestünk itt az átmeneti birodalomban, és van nekünk egy örök szellemtestünk, ahonnan származunk, ahonnan vagyunk mi, mint átmeneti szellemtestek, és ezzel az örök szellemtesttel is képesek vagyunk azonosulni, és képesek vagyunk megtapasztalni azt a minőséget, amit örök szellemtestként megélhetünk. Ezen a képzésen én kulcsokat fogok átadni.
kulcsokat, amivel képesek lesztek belépni ezekre a helyszínekre, ezekre a bolygóknak a helyszíneire, és ott megtapasztalni, megélni azokat az eseményeket, ami az adott élethelyzetben neked a legelőnyösebb. Vagyis mindenki más fog megélni ezeken a helyszíneken, mindenki azt fogja megtapasztalni, amire leginkább szüksége van éppen akkor. Tehát ez egy folyamatos tisztulás, és mindig a tisztaságod fokának megfelelően fogsz élményeket megélni ezeken a helyszíneken. Ugye 4 hetente vannak a fokozatok, tehát 4 hetet fogsz eltölteni egy helyszínen, egy bolygón. Én javaslom minden nap visszajárni, de hogyha ezt megcsinálod egy héten 3-szor mondjuk, akkor egy olyan minőséget tudsz felvenni, egy olyan rezgésszintet tudsz felvenni, amivel el fogsz tudni menni a következő bolygóra. Ez nem azt jelenti, hogy ez alatt a 4 hét alatt rendbe kell tenned mindent, amit ez a bolygó kínál neked, bár megteheted, de nem feltétel. Ugye az erőtlen a képzésnél minden gyakorlatot meg kell csinálni az adott fokozatról, hogy a következő szintre lépjél. Itt ez nem feladat, az a feladat, hogy visszajárjál rendszeresen, és megértsed ennek a helyszínnek a működését, megtapasztald, legyenek élményeid, de nem kell mindent rendbe tenni. Ugyanis amikor végigjárod ezt a 8 fokozatot, akkor lesz a kezedben egy olyan kulcskészlet, amivel bármilyen élethelyzetben, bármilyen dolgot, amivel összekerülsz az életedbe, ki tudod választani, hogy melyik bolygóra kell elmenni, és rendbe tudod tenni. Ugyanis ezek a naprendszer bolygói, ezek folyamatosan hatnak a fizikai síkra. Tehát mindaz, amit te megélsz ebben a világban, az ezeknek a bolygóknak a hatása alatt történik. Folyamatosan hat rád, befolyásol téged ez a bolygórendszer, és a képzés elvégzésével pontosan fogod tudni, hogy az adott élethelyzetben, amikor belekerülsz, akkor az honnan származik, és hova kell menni, hogy azt rendbe tedd. Vagyis nem innen a fizikai anyagból kell változtatnod a dolgokon, hanem képes vagy kihelyezkedni a bolygókra, és onnan változtatni, azt a befolyást megváltoztatni, ami éppen van a jelen életedben. Hát röviden. Lesz egy bemutató előadás október 28-án, amire várok mindenkit szeretettel. Ott részletesen fogok beszélni az egyes fokozatokról, és hát sokkal többet fogok, hogy ez egy 2 órás bemutató lesz itt ebbe a terembe, a Szebb Életed Központba, úgyhogy gyertek minél többen, és javaslom minél előbb jelentkezni, ugyanis pár napja hirdettem meg a képzést, és több mint félig megtelt a terem, úgyhogy valószínűleg gyorsan meg fog telni a képzés. No, akkor az a kérdésem, hogy van-e kérdésed? Igen. Azokat a bolygókat milyen testtel fogjuk meglátogatni, vagy hogy? Mentál testtel fogjuk meglátogatni. A tudatodat fogod mozgatni. Tudom, hogy nem könnyű a mai téma, és nehéz ebbe kérdezni. Tényleg azt javaslom, hogy érdemes a YouTube-on meghallgatni többször, mert nagyon-nagyon sok információ hangzott el itt ma, és érdemes egy picit mélyebben megérteni összefüggésében a 4 isteni tulajdonságot átlátni. Szerintem, hogyha 2-3-szor meghallgatod, akkor biztos, hogy sokkal jobban összeáll a kép, hogy is van jelen Isten a mindennapjainkban. Van-e esetleg még kérdésetek? Akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Várt titeket szeretettel. Következő alkalom, amikor tudtok velem találkozni,
az szeptember 22-én lesz, az érzelmek uralása meditáció, ami egy rendkívül jó dolog. Nagyon egyszerűen, könnyen lehet majd érteni, nagyon könnyű használni, és nagyon könnyen be fog ülni a mindennapokba. Tehát jó aztán fogjátok venni. Nem kell utána gyakorolgatni, hanem tényleg itt olyan megtapasztalások lesznek, amit innen a teremből kilépve már fogsz tudni használni. Szeptember 22-én lesz az érzelmek uralása zenés meditáció. Egy hét múlva. Igen, egy hét múlva. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!